Sziasztok! Na, kaptam egy ilyen kérdést, hogy vannak-e ismétlődő szokásaim, és hogy beszéljek erről, úgyhogy összegyűjtöttem nektek 6 ismétlődő szokást, amit tudatosan igyekszem fenntartani. Ez nyilván a teljesség igénye nélkül, nagyon sok szokást igyekszem fejleszteni magamban, rossz szokásokat igyekszem eltüntetni, de most a kedvenceim közül 6-ot igyekeztem nektek elhozni. Tehát az első, hogy van egy ilyen szabályom, hogy egy gyors kaja per hónap, tehát ugye a bevétel-kiadás táblázatomban folyamatosan vezetem, hogy mire költök, tehát pontosan látom, hogy mikor voltam utoljára például McDonald'sba vagy hasonlókba, tehát ezt is így nem megvonni akarom magamtól, csak egy észszerű keret közé korlátozni, és így ez az általános szokásom, hogy egy meki per hó, tehát hogyha most megkívánok egy mekit, akkor megnézem, hogy a kiadásaim között az elmúlt egy hónapban volt a mekizés, ha volt, akkor nyelek egyet és tovább megyek, ha nem, akkor meg mekizek egyet békébe, mert kiérdemeltem, mert ügyes voltam, és egy hónapja nem ettem mekit. Ez az első szokás. A második, hogy egy teljesen pontos, centrepontosan vezetett kiadásbevétel táblázatom van. Tehát így mindig teljesen tisztában vagyok a pénzügyeimmel, az elmúlt egy évről, vagy az elmúlt 3 évről bármikor meg tudok nézni egy havi költés átlagot, havi kereset átlagot, ezek hogy aránylanak egymáshoz, mennyit tudtam félrerakni, ez nagyon sok mindenbe segít, tehát ez is egy általános szokás, hogy minden bevételt, kiadást azonnal felírok. Jó, ez volt a második. A harmadik, hogy minden hónapban tartok egy pénzügyi felülvizsgálatot, átnézem a pénzügyeimet, átnézem, hogy a tőkémnek melyik része hol van elhelyezve, a befektetések, amikben jelenleg benne vagyok, azok hogyan teljesítenek, szükséges-e valahol egy kicsit átrendezni a portfóliót, tehát ez a rendszeres pénzügyi felülvizsgálat, ez nagyon fontos szerintem, mert abban tudunk igazán fejlődni, amit rendszeresen felülvizsgálunk, és gyenge pontokat keresünk benne. Tehát ez volt a harmadik. A negyedik, hogy 3 havonta eljárok tudatosan vért adni. Ez szerintem nagyon fontos, hogy minél több olyan szokást és minél több olyan tevékenységet építsünk az életünkbe, ami csak arra való, hogy másoknak segítsünk önzetlenül. Tehát ez a véradás az egyik ilyen, ahova rendesen ismétlődő ébresztő órával beállítva 3 havonta elmegyek vért adni, csak azért, hogy segítsek, mert ez a helyes szerintem. Tehát ez a negyedik szokás. Az ötödik, ami inkább egészségügyi szempontból fontos nekem, hogy én csak csapvizet iszok, vagy teát. Tehát nem iszok se kávét, se cukros löttyöt, egyébként alkoholt sem iszok, tehát igazából nem is tudom fejből, hogy mik vannak még, tehát ilyen kóla, meg egyéb, tehát semmi ilyen butaságot nem iszok, csak csapvíz és tea. Tehát ez is szerintem egészségügyileg egy nagyon kifizetődő dolog. És a hatodik, ez egy kicsit összefoglalóbb dolog lesz, hogy nagyon tudatosan képzem magamat, rengeteg könyvet olvasok, általában évi 30-at, ezen kívül rengeteg videót nézek, pénzügyekről, pszichológiáról, nagyon sok mindenről, a többi videómban erről tudtok tájékozódni. Tehát ez a tudatos önképzés, ez a hatodik szokásom, ez nagyon tág, nagyon sok mindenben megnyilvánul. Na tehát ezeket akartam veletek ma megosztani. Ha bővebben érdekel ez a témakör, akkor kérjetek, írjatok kommentet, és jelezzétek, és van még egy tonna szokásom, amikről tudok így beszélni, csak nyilván nem akarom az időtöket húzni, hogy túl részletesen belemegyek ilyesmibe, de ha érdekel titeket, kérlek írjatok egy kommentet, és akkor beszélek erről többet. Na hát ebben a videóban nagyjából ennyit akartam, minden jót nektek, találkozunk a jövő videóban. Sziasztok!